Szeretettel köszöntöm a testvéreket a Új Szegedi Református
egyházközség új templomának alapkő letételi ünnepségén. Isten segítségével ez lesz Szegednek a 4. temploma, a 4. református temploma. A Kálvin téri után fölépült a Honvéd téri templom, majd a Petőfi telepi kis református templom, és most az imaházunk helyére reménység szerint felépülhet ez a 4. szegedi református templom is. Ünnepségünk kezdetén a 90. Zsoltárunk első versét énekeljük. A 90. Zsoltár első versét, ami így kezdődik: Te benned bíztunk elejétől fogva. Te benned bíztunk elejétől fogva, Uram, téged tartottunk hajlékunknak, mikor még semmi egyek nem voltának, hogy még semmi sem föld nem volt formálva. Te voltál, és te vagy erős Isten, és te megmaradsz minden időben. Hajtsuk meg fejünket és imádkozzunk. Örökkévaló Istenünk, az Úr Jézus Krisztus által imádunk és dicsőítünk téged. Valljuk, hogy te vagy a mi hajlékunk. Te vagy a népednek, híveidnek hajléka, örök időktől mindörökké. Köszönjük néked, hogy az a ház, amit építeni szándékozunk, nem fogadhat be téged, de befogadhatja majd hitünk és reménységünk szerint a te igédet, megszólalhat benne a te drága evangéliumod, ami üdvözíti azokat, akik hisznek abban. Kérünk téged, hogy hadd legyen most ez a kis ünnepség a te dicsőségedre, hadd fejezzük ki most előtted való hódolatunkat, hadd fejezzük ki azt, hogy átérezzük és átéljük rád utaltságunkat, mert nélküled nem tehetünk semmit. Kérünk téged arra, hogy áld most meg együttlétünket, töltsd be békességgel és örömmel, irántad való hálával és magasztalásoddal mindnyájunk szívét. Amen. Hallgassuk meg, testvéreim, az Újszegedi Református Gyülekezet énekkarának a szolgálatát. Hallgassátok meg, testvérek, Isten igéjét, ahogy megvan írva Pál apostolnak a korintusbeliekhez írt levelében, az első levél 3. részének 11. versében. Mert más fundamentumot senki nem vethet azon kívül, amely vettetett, mely a Jézus Krisztus.
Drága testvéreim, ahol most állunk, azon a helyen állt korábban az Újszegedi Református Egyházközség imaháza, amit annak idején Szojka Jenő tervezett. Annak az épületnek 1928. július 8-án került sor az alapkő letételére. Az ünnepségen Vakó László, akkori szegedi lelkipásztor, akinek oroszlán része volt a gyülekezet megszervezésében, valamint az imaház és lelkészlakás céljára szolgáló épület felépítésében, János evangéliumának 10. része alapján hirdette az igét. A Szegedi Református Egyházközség akkori gondnoka, dr. Szél Gyula a Róma 8.31. versét idézte: ha az Isten velünk, kicsoda ellenünk, amikor a kalapáccsal ütést mért az alapkőre. Néhány hónap múlva, 1928. december 16-án felavatták az imaházat. Gyülekezetünk első lelkipásztora az áldott emlékű Teleki Sándor lett. Akkoriban a Tiszántúli Református Egyházkerület püspöke dr. Baltazár Dezső volt, aki a 69. Zsoltár 10. verse alapján szólt arról, hogy az Istenért és hazáért érzett féltő szeretet hozta létre az újszegedi imaházat. Az akkor felavatott gyülekezeti központ imaház része ma már a múlté, bár nem egészen, mert a lebontott imaház építőanyagai, téglái, egyes fagerendái és belső berendezései szándékunk szerint beépítetnek új templomunkba. Így Istentől megáldott elődeink gondolatai, adománya, gondos munkája nem vész kárba. Biztosítatik a folyamatosság azáltal, hogy áldozatos munkájukkal létrehozott épületük egy nagyobb egész alkotó részeként élhet tovább. Azt gondolom, hogy ha ma közöttünk lehetnének, akkor ők is örömmel és hálaadással dicsérnék az Urat, hogy most mindez így, talán legszebb reményeiket is túlszárnyalóan történhet. De meggyőződésem, hogy még nagyobb örömmel áldanák Isten, tudva, hogy az a szívbeli vágy, amivel ők annak idején ezt az imaházat építették, ugyanaz él bennünk is, késői utódaikban. Mert mi is azért építjük ezt a templomot, hogy legyen még egy hely ebben a városban, ahol Isten dicsősége felragyog. Mert tisztán, hamisítások, torzítások nélkül hirdettetik benne Isten igéje, Jézus Krisztus evangéliuma, és igeszerűen szolgáltatnak ki a sákramentumok. Örvendeznéknek mennyei édesatyánk előtt elődeink, tudva, hogy ugyanazon a kívánság él bennünk is, ami bennük is él. Mert mi ugyanazt az Úr Jézus Krisztust kívánjuk egy szívvel és egy szájjal figyelni, hallgatni, dicsőíteni új templomunkban, akit ők is vágytak hallgatni és dicsőíteni immár lebontott imaházunkban. Elődeink dicsérnék Isten, tudva, hogy ugyanazt reméljük mi is, amit ők, hogy tudnélik az új templomban is folytatódik az Úr azon munkája, ami régi imaházunkban is folyt. Jézus Krisztus itt is igaz hitre segít embereket, kiment a kárhozatból és üdvözít bűnösöket, és szerető testvéri közösségé formál egymástól idegen embereket is. Elődeink hódolnának az Úr előtt, tudva, hogy él bennük is azon óhajuk, hogy a közénk betérők olyan emberként térnének vissza a hétköznapi élet forgatagába, akik egyre önzetlenebbül és mélyebben szeretik az Urat, református egyházunk drága tanításait, református egyházunkat, a helyi gyülekezetek tagjait, városunkat, sőt magyar hazánkat, magyar népünket, és eltökéltebben dolgoznak ezek felemelkedéséért. Lássátok, hogy élnek bennünk, és élnek köztünk elődeink vágyai, lelki kívánságaik, óhajtásaik, reménységük, de a legfontosabb, hogy továbbra is jelen lesz köztünk ugyanazon dicsőséges Úr Krisztus, ugyanazt a dicsőséges munkáját végezve szent lelke által, szívünkben, életünkben. Tehát nem csak egyes építőanyagok élnek tovább, hanem elődeink szándéka, tervük tovább folytatódik, megvalósul. Az, hogy mindez így lehet, az nem a mi emberi ügyeskedésünknek az eredménye,
hanem egyedül a mi Urunknak, Istenünknek a munkája, aki tegnap, ma és mindörökké ugyanaz. Így ezért őt illeti most is a dicsőség, egyes egyedül. Ebben az ünnepélyes és mondhatom, hogy történelmi jelentőségű órában épülő templomunk alapkövének letételekor emlékezzünk az igére, mely elénk állítja a lelki templom, az igazi egyház rendíthetetlen fundamentumát, az Úr Jézus Krisztust. Mert más alapot senki sem vethet azon kívül, amely vettetett, amely a Jézus Krisztus, mivel ő az egyház alapköve. Ezért ebben az épülő új templomban, az itt találkozó szent gyülekezetben neki kell a középre állnia, ahogy ennek az alapkőnek helye is a templom közepén van. Itt bármi történik, mindennek tőle kell származnia, és hozzá kell igazodnia, és neki tetsző kell, hogy legyen. Itt minden az ő, a Fiúisten, és így a Szentlélek és Atyaisten, vagyis a teljes Szent Háromság, egy örök és igaz Isten dicsőségét kell, hogy szolgálja. Így legyen. Ámen. Kedves testvéreim, hallgassatok meg most néhány köszöntést szépen sorjába. Először dr. Pauk János köszöntését hallgassuk meg, aki a gyülekezetünknek a gondnoka. Kedves ünneplő gyülekezet, egy igével hadd köszöntsem a gyülekezetet ebből az alkalomból. Péter apostol első levelének második részéből az 5. rész, az 5. vers első részét olvasom. Ti magatok is, mint élő kövek, épüljetek fel lelki házzá. Kedves testvérek, ha belegondolunk Urunk üzenetére Péter apostol tolmácsolásában, mindjárt meg is kérdezhetjük, hogy akkor hány templom épül? Azt valószínűleg már látjuk, hogy reményeink szerint egy az itt van előttünk, az alapjain állunk Isten kegyelméből, de a Biblia tanítása szerint nem csak ezen a helyen, számtalan helyen láthatjuk és tudhatjuk azt, hogy a fizikai templom mellett ott van a lelki templom. Erre int most Péter apostol is minket, hogy ti magatok, mint élő kövek, épüljetek fel lelki házzá. Azt tudjuk, hogy a körülöttünk lévő apró kis betontörmelékek, hogy templommá álljanak össze, mennyi erőfeszítést, mennyi emberi gondviselést, szervezgetést vesz igénybe, de amiről Péter apostol beszél, az más. Az ígei alap, az a lelki tartalom, az a lelkiség, aminek ez a ház, amit templomnak mondunk, helyet ad. Kedves testvérek, hadd emlékeztesselek benneteket, és hadd buzdítson valamennyiünket néhány olyan gondolat, amely ennek a lelki templomnak az ácsolatáról, fő szerkezetéről szól. Persze sokkal többet is lehetne említeni, hadd említsek néhányat. A testvéri közösség, mármint az a testvéri közösség, amely Krisztus szeretetében egybe tart minket. Nagy örömünkre szolgál, hogy valóban testvéri közösségben lehetünk itt. Itt vannak a honvédtériek, itt vannak a Kálvin-tériek, itt vannak a Petőfi telepiek, és itt vannak azok a testvérek, ha fizikailag nem is, sokan lélekben és imádságban, akik ezt az ügyet fontosnak tartották. Imhol ennek a lelki ácsolatnak egy fontos oszlopa. Aztán persze itt van a tiszta, Urat dicsőítő ének. Már hallhattuk is ezt, és még